16 éven aluliak számára nem ajánlott. Nem bűvöltök, nem sikítok, nem kiabálok. Micsoda fények, micsoda fények, micsoda fények! Születésem előtt én voltam a világ legkisebb légtornásza. Igazi sztár. 8 hónapon keresztül. Én azt akarom, hogy valaki legyen, és a neve is legyen valakié. Így lettem Aglája Sophia Loren. Hogy egyszer majd valaki legyek. Isten, ott vagy. Ott vagy. Meg ne harapj. Te vagy az én kis őrangyalom. Itt van Sophia Loren! De hát én vagyok Sophia Loren. Én csak addig voltam valaki, amíg meg nem születtem. Eine Kinder International Artist! Az iskoláztatás elmulasztásáért börtöni jár. Hamarosan visszahozlak. Nincs! 7 év 3 hónapot vártam az anyámra. Ha hamarabb jön, akkor órára is meg tudom mondani. Annyira hiányoztál. Nekem akkor is, most is te vagy a világon a legfontosabb. Nekem meg tudod, mi volt a legjobb? Ez lesz az új számunk. Büszke vagyok rád, és irigyellek.